Hát akkor így most már biztos nem leszünk foci VB-n, vagy EB-n. Világ lett volna esélyünk egy bundával bekerülni, ami vagyunk a rendezők. Ja. Na jó, az UEFA ám, az a EB. Ja, az UEFA? Az UEFA, ez meg FIFA. Ez olyan félpont. Két és fél pontod van ebből a megnyomva. Jó, hogy nem a vízbe. De másik kezeddel dobjál, Zsuzsó, a jobban. Te jobbkezes vagy. Másik kezeddel dobjál. Két és fél pont dobom. Akkor menjünk halakat nézni. Nincsenek halak. Ez ezzel Elmentek. Mert átmentek a szembe oldalra, ott a nádasba. Na, most a bíró. A bíró, jaj, Nézi a meccset. Két és fél pontra vezet a Zsuzsú Ábel ellen. Ahogy van fél Értettük. pontja. Most folytatódjon a meccs. Igen. Fotózni. Ott megtanulta a beállításokat, megtanult ugye diszkóba, hogy kell fotózni, akkor mit tudom én, művi házba mondjuk, amikor gyerekeknek jazzbalett van, akkor hogy kell. Utána vett egy elég komoly gépet, ilyen 7-800 ezer forintosat, meg esküvői fotóz azóta, és profi fotós lett. De abból, hogy beszélgettünk, és akkor azt mondja, kéne lenni egy fényképezőgépet. És ez lett a hobbija, most meg már keres is Most vele. meg már ezzel keresi a kenyerét. Hát fodrászkodik ugyanúgy, csak ez mellette. Azt mondja, 80 ezerért vállal egy esküvőt. És nem drága így, de neki a fodrászkodás mellett ugye az Ja, elmegy 15 esküvőre, persze. neki az már jó pénz. Elaludt? Ne futkározzatok a bottal, Ádi, mert Tedd le azt a botot. véletlenül elesel, kiszúrja a szemedet. Ezt kaptam most ajándékba, olyan szegényi rótakkumulátoros, ilyen picike, ilyen mozgó, ilyen, mint a fésűs lenne. Szóval úgy nyírta a szegélyeket végig. Elhagytam neki a fűnyíróval, amire visszaértem, már le is csippentette. Papa, Ha? befázok. Ez a pecabot. Ez a pecabot. Papa, kérek új csalit. Rambókának nagyon tetszik. Zozo, milyen csápa van alatta? Semmilyen. Monci. Papa. Mit csinál velem az a semmilyen csápa? Semmilyen Mert itt. Azért jöttem, hogy lassan vigyelek! Nem megyünk el, amíg meg nem találjuk.